Ezek a fiatalok ugyan már hatodik osztályosok, de közülük többen is sikeres szereplői voltak az elmúlt évek Fit tehetségversenyének, amelyet a Matthias Corvinus Kollégium országosan szervezett. Csak a pandémia miatt maradt ki tavaly a személyes részvétel, de azt online módon teljesítették. Viszont két éve többen is döntősök lettek, például a Pécsi Apácai Nevelési Központ egyes iskolájából hárman is megnyerték a Fit kaland tehetségversenyt. Egyik fő nyereményük az volt, hogy felvételi nélkül bekerülhettek a programba, és egészen 8. osztály végig itt tölthetik az idejüket. Én nagyon örültem, hogy megnyertük az országos versenyt. Nekem a kedvencem a filmkészítés volt, mert nagyon sokat nevethettünk, és együtt nagyon jó volt vízszűrőt is, meg ilyen makettautót és játékot elkészíteni. Azért neveztem be, mert szerettem volna ugye barátaimmal egy közös élményt, meg ugye ugyanez, hogy nagyon sokat nevettünk, és ez így, hogy szerintem ez nekem, meg nekünk örökre meg fog maradni ez a verseny. Hát én nagyon szeretek a természetben lenni, meg túrázni, és akkor hát tényleg jó volt, hogy így olyat kipróbálhattunk, hogy milyen lehet így a természetet védeni, meg megmenteni. Ezen a mostani kurzuson éppen a jövőkutatásról, az űrfizikáról kapnak ismeretet egy fiatal csillagás segítségével. Szerintem alapvetően azért nem kell nagyon durván belemenni itt a fizikába. Tehát a gravitációt elég látványosan lehet szemléltetni. Azzal kezdve, hogy lejtünk két különböző tömegű testet, és megnézzük, egyszerre esnek le. Valamint mindenféle videó van segítségünkre azzal, hogy ezt szemléltessük, amit akár a Holdon forgattak le. Úgyhogy nem lesz ezzel semmiféle probléma, ráadásul hatodikban, oké, még fizikát nem tanulnak, de azért természetismeret során már elég sok információt magukra szedtek, sőt, hogy itt a nagyvilágban rákattintanak bármiféle YouTube linkre, ami a csillagászattal kapcsolatos, szerintem rengetegen lesznek, akiknek az elhangzott információknak legalább a fele már ismerős lesz. Úgyhogy nem kell nagyon mélyen belemenni a fizikába, de abszolút jól lehet ezt látványosan, szemléletes módon előadni. Az MCC Pécsi központja már készül az idei Fit kaland tehetségversenyre. Idén a 4. osztályosokat egy időutazásra hívják, amelynek során egy társas játékot kell tervezniük. 4 tudományterületet ölel fel maga a feladat. Az egyik a rejtélyes építészet, amely kapcsán maguk a bábuk, illetve a játéktábla elkészítése jelenti a feladatot. A színházvilág, a jelmezt kell tervezni ehhez a játékhoz. Ezt az egészet rögzíteni kell, ez a média és filmes ismeretek című Fit kurzusunkhoz kapcsolódó feladat, illetve a pénzügyi tudatosság, hiszen egy saját fizetőeszközt kell kidolgozniuk ennek a társas játéknak a kapcsán a gyerekeknek. A Fiatal Tehetség Program egy gazdagító képzést nyújt 5-től 8. osztályig a gyerekeknek. Ez azt jelenti, hogy 4 éven keresztül élménypedagógiai alapú foglalkozásokon vehetnek részt. Az ország minden területéről érkeznek hozzánk oktatók, akik a saját szakterületüknek a szakértői, és tartják ezeket a gazdagító képzéseket a diákoknak. 3 fős csapatokban várják a jelentkezőket május 4-ig. Az első forduló online, a döntő a legjobb 10 csapatnak Budapesten június 3-án lesz. Jelentkezés a www.fit.mcc.hu/fitkaland oldalon.